Meg is. Meg hát tudod azért az otthoni környezet az teljesen más, amikor kimegy egy ilyen sziget környezetbe. Igen, na most amit nem szoktunk hagyni soha kutyára, az amit a cseppfarkasunk csinál, hogy így elmegy a hátára a másik kutyára, mert hogy az a kutyáknál már nagyon határozottan, jaj, megvan az első baleset, nagyon határozottan dominanciát közöl, de mivel ő nem olyan régen még félig farkas volt, ezért nála más a kommunikációs jelzéstár. Látod, ezért elkerülik, úgyhogy ez jó. Elkerülik, abszolút, igen. Igen. De viszont Például meg nagyon udvarias, úgyhogy az a szerencsés. Úrcsika. Az én kutyám ezért ismeri, mint a rossz pénzt, a kulit. hallod, azt rekeszténynél erre figyeld, hogy elszokta a farkasok, hogy kell játszani, de nálad ő viszont dominanciába kell játszani. Ha beérik az agyat. Megálltok, hogy mindegy, hogy ugyanúgy játszani. Megjött a gólya. Gólya? Aha. Azt hittem sarkán.